Üdv mindenkinek, sziasztok! A múlt hét borzalmai után, mondhatjuk így, hogy föltépték a fiúk az aszfaltot mindenféle autókkal, ma talán egy kicsit nyugodtabb adásunk lesz. Egyáltalán nem tudom, hogy a két autó, ami mögöttünk van. Azt nagyjából tudom micsodák, de hogy miért vannak együtt, azt nem is akarom megtudni. Egy Hyundai Coupéval fogunk kezdeni, ami azért a régi világban egy nagyon szeretett autó volt, és ha nem is ez, van egy ilyen haver, mindjárt bemutatkozom neki, de az egyel későbbi verzió, az nekem nagyon sokáig nagyon nagy kedvencem volt, de úgy tudom, hogy ez is egy szeretett autó volt azért a világban. János. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Igen. Egyébként, hogy miért mentek egyszerre, mert ugye itt most más autó lett volna, de ő még nem ért ide. Ő viszont 3 hete ment volna le, de akkor más ért ide, és akkor így alakult. Ez a Lataming forgatáson a korabeli vetésforgó. Van erről egyébként egy film fönn a csatornán, hogy készült a Lataming, nézzétek vissza. Igen. Szóval alapvetően ez egy tök jó autó volt akkor, ugye utána még volt azért Hyundai Coupé, azzal nagyon sokat járkáltam, még azt hiszem Panoéringre mentünk a versenyre például. Az egyébként Amerikában az volt évautója. Tehát, hogy ez egy nagyon jó sikerült darab volt. Ugye ez a 2.7-es V6-os kivitel, ami engem meglepett, én úgy emlékeztem, hogy ezekben 5 fokozatú váltó van, de ebben 60, úgyhogy ezek szerint rosszul emlékeztem. 60? 6. Ez a Fast and Furious. Igen, tényleg. Alapvetően ugye ez nem egy ilyen elmebeteg sportkocsi, mert 167 lóerő hivatalosan, ezen egy direkt szűrő van, meg a kipufogó egy kicsit más, meg hát láthatod az jó kis peremes gumi az nincs. Laufen a márkája. Tehát, hogy ez inkább egy ilyen, inkább egy ilyen békés autókázós autó, de ettől függetlenül szerintem ezek jó autók voltak abban az időben, hogy ez a 2000-es évek elején. Ez a 2.7 benzinmotor ekkora lóerővel, ez ilyen igazi amerikai irányvonal volt, nem? Tehát, hogy igen, hát kimegy a világ. A főpiac az volt, ugye Amerika. Igen. Tehát, hogy ugye akkor tehát a Hyundai az amerikai, meg az arab világot akarta meghódítani. Aztán sikerült is. Sikerült, abszolút. Aztán kinőtték magukat, most már a világot is meghódítják. Igen. Csabi, neked bármi emlék? A 2-vel ezutáni Genesis Coupéval volt, mert abból mi 2-t építettünk át versenyautónak, nem Magyarországon, hanem külföldön. Fogadjuk, hogy homok volt, ahol ezt át kellett építeni. Hát ahol építettük, ott nem, de a környéken sok. És abból volt ilyen, azt hiszem 3-5 V6 szívó, és mind a 2-t én járattam be utcán, tehát beleraktam egy ilyen 2000 kilométert mind a 2-be, és utána építettük át versenyautóvá. Utcán nagyon szerettem vele járni, tök jó. Jó hangja volt, az se volt egy atomerőmű így motorikusan, de nagyon mókás volt, és arrafele, ahol sok homok van, ott az aszfalt is sokszor ilyen fényesebb, és előfordult, hogy megcsúszott az autó ilyen kis sarkokon. Én figyeltem, csak volt benne sper, és véletlen hozzáérte a gázhoz, és egyből csúszott, én nem tudom. Úgyhogy erre vigyázni kell majd. És a fehér ruhás srácoknak tetszett, hogy közlekedsz vele? Vagy nem az volt a lényeg, hogy én hogy közlekedek, hanem neki képült át. Ja, ennyi, és hogy utána kapott jó futóművet, kipufogó, bukócső, minden, és akkor azokból versenyautó lett. Wow. Ja. Urak, játszátok le, nagyon kíváncsi vagyok, mit tud majd a jármű. Na mehettek. Na. Franztak, raboljuk itt az időt. Ennyi. Te profi vagy, te ebbe is profi vagy, János. Ja. Itt bal oldalt van egyetlen dolog, amit ki tudsz kapcsolnia. Az ablakemelő. TCS. TC. A kipufog, az hallatszik, hogy nem. Az igen. Guruljak melegítőt, vagy nem kell? Na persze. Én nem érzem. Egy egész jó hangja van. Abszolút, pont ezt akartam mondani, hogy
Jó a hangja is, és a két kerékhajtásához képest úgy arrébb is ment. És hát a elmúlt hetekből, azaz az elmúlt órákból tanulva, Csaba ugyanúgy dobálja az első kanyarokon a hátulját a kocsinak. Neki már lassan mindegy milyen autó és hogy hol hajt. Ilyen haigálóssá vált a mai napra. Hát ott látszik, hogy annyira nem jön rosszul, de nyilván azért mondjuk az M5-höz képest, ami egy jó atomot villantott, igen, ahhoz képest azért máshogy jön. Az M5-ben ott fényt kapsz, tehát hogy... Azt gondolom. Azt gondolom, hogy ott újjászületel. Nem. Spórolj el. Nem. Nem gets music. Azért, hogy ilyen futgatási nap, mert megtudod, hogy milyen kicsi helyre fér el a komplex távunk. Mindenki az árnyékban. Covid jelenében. Pedig hát nincsenek kevesen, ugye, legyünk őszinték. Figyelj. Egyébként egész jó hangja van, tényleg. Én annak és már emelgette egy picit a hátulját. Nekem a hangja nagyon kifejezetten tetszik. Nyilván nem sokat segít rajta ez az IFA gumi, de... Igen. De Csabi nem spórozta el. Hát kíváncsi leszek, de számomra belőhetetlen az idő. De já, nem is merek tippelni. Első kör 53,038. Összidő 1 perc 40,434. Két körön a K-Astra. Hát az, hogy az 1.4 turbós i30 fastbacket megveri 300-addal, azért az baj. Vagy sőt, 600-addal. Az érdekes. És a nagy abszolútban SX4 S-Cross Turbo. Ott is a fastback van mögötte. 1.5 TSI 8-as Golf. A mostani forgatásunkból gyakorlatilag a Q2 Alfa van előtte 300-addal. Hát az nem rossz. Jó hangja volt, nem ment rosszul, kicsit dülöngért a gumikon, de az idő is azt mutatja, hogy tök oké, majd mondom az időt, hogyha mondod az élményeidet. Hát ilyen menthetetlenül ortolós, tehát hogy nagyon bármit Van rá egy jó ötletem. Tolatva kell menni. Ugye? Jó. Bármit próbáltam, csak az eleje. A hátulja betonbiztos, az elejét megtolja mindenhol. Úgyhogy lehet, hogy a gumik, nem tudom, de hogy így igazándiból végigmentem a két kört, de hogy... Figyelj, nem ment rosszabbat lényeg. A köridő jó, egyébként egyenesen jól megy, tehát hogy a motorerőben abszolút. 53.0, az azt jelenti, hogy a Q2-es Alfától van 300-adra, de megver IS200-at, CTS-t, és csak ha már a Hyundai-nál maradunk, i30 Fastback 1.4 turbót, amire ugye azt mondja a Fastbackre a Hyundai, hogy az most a sportosabb verzió. Konkrétan azt is megveri 600-addal. Képzeld el, ha fordulna. Ugye? Tehát, hogy igen, lenne rajta egy laposabb, peresebb gumi? Hogyha az elejével lehetne valamit kezdeni, hogy forduljon be, akkor onnantól kezdene izgalmas lenni. Így hát meg azért hogy nem mondjam, hogy 1/10 van a Competizione-tól például. Tehát, hogy... Akkor Jani, feladat. Csak vigyázz, mert tolja az elejét. Tehát... Tedd oda! Vagy a diszkóban mondják, tegyél rá, tesó! Jársz diszkóba? Régebben. De már elmúlt. Van diszkó? Biztos. Van még olyan? Most már fesztiválnak online hívják. Van. Online fesztiválnak hívják, nem? Hát kiszabadultak a diszkóból már ezek. Ilyen szabadon vannak. Gurulsz, tudod? Tudom. Nem. János, rajtad a világ szeme! Manta! Jó hangja van is egyébként. De azt majd hallod is, hogy Egyenesen teljesen jó megy. Váltója is olyan szépen működik, mondom, csak fordulni. Én olyan boldog lenne olyan kocsim, vagy lenne olyan kocsim, mint Audi 53-at, de sose volt még. Mi? Hát mi? A Mitsubishi 55-öt tudott, a Talisman talán tudott 52 felett, de hagyjad már. A jó kis Legacy, a felnyílós az, amíg nem nyitva a motorháztető, az addig nem ment rosszul. Ugye?
Nem tudom, mennyi volt az idő, de... Szóval rendesen nem néz ki rosszul, ahogy megy. Nem, csak annyira tolja az elejét, és annyira jó lenne egy kicsi csúszkálgatás, de így nem, annyira így megöli. De szépen átsuhant. Igen. Nem tűnt rossznak. Abszolút. Mondom, én nagyon-nagyon pozitívan csalódtam, tehát egyáltalán nem vártam ilyen jellegű kört egy ilyen autótól. Egyébként most ahogy mentem ezzel, így tényleg abszolút érzem, hogy az a Genesis Coupé, amivel járogattam, hogy az miért tehát hogy az volt ugye ennek az utódja, két generáció, de hogy abszolút ennek az egyenes leszármazottja érzésben, mert tényleg hasonló feeling volt, csak azt egy picit már jobb. Nehezebb volt, nagyobb volt, erősebb volt, de vezetni még jobb volt egy fokkal. De mondjuk annak is az eleje, tehát igen, a futamú beállításában, a szériában azért inkább ez a barátságos, ortolós. Aha. Tehát meg nem akkora baj, hogyha az utca sofőrtől nem veszi el a vezetést, azt, hogy rád a hátulja megy. Nem. Na hát meghallgatjuk, mit művelt János. Mitsubishi Colt CZT, az van 200-addal előtte például. Jó, ilyenkor mi van? Hát nem tudom. Időmérés, első kör 53,450. Ó, kikapott. 1 perc, 40,810. Viszont a második körötök meg ega. Hasonló, igen. Hát pedig reménytem, hogy még azt az 1/10 lecsípi. Szerintem ez így nagyon jó. Teljesen oké. Van egy kis illát. Lehet egy kis szalga neki. Egy illát. Hans Jürgen visszajött. Gurusz, de már nem. Egyébként elindultam, az jutott eszembe, hogy az egyetlen műmájára ki úgy indul egy gyors körre, hogy már 2500-nál húztam egy kettest. Tehát 4/10 kaptál az első körön, a második körötök viszont egyforma volt, úgyhogy meg is maradt a két körön a 4/10. Nagyon drukkoltunk azért, hogy meglegyen az 52 végi idő. Milyen volt a kör? Hát figyelj, ha tényleg a alukormányzottságot toptatni kéne, hogy gyakorlatilag ezt be lehet tenni így videóba, hogy ezt a belsőt. Igen, tehát, és mit csinálj ellene? Bármit. És semmi. Akármit, semmi nem működik. Igen. Tehát, hogy már dobáltam, mindent kipróbáltam. Sajnos nem. Tehát, hogy tényleg így kb. Így billeg az első két gumin. Nem tudjuk meg sose, hogy mennyire tapadna, hogy hol lenne a hátuljának a tapadás határ, mert... Erőben, mert egyébként az... Jól szól, meg ahhoz képest, hogy nem egy túlhúzott V6-os motor, fenn is tök jól. Abszolút, szép lineális. 6000 fölött is gyönyörűen elmusikál. Tehát az élményben olyan, mintha valami nagy dolog történne, csak kb. Érzed, hogy az idő az nem annyira acélos. Az idő pedig acélos, úgyhogy 20 évet ugrunk az időben, és jön egy 2022-es friss autó, hangja nem lesz, de legalább itt van. Pici szünet, és már is jövünk. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És akkor, ahogy már a reklámok előtt említettem, egy kis villany teszt következik. A Cuprának ugye volt már egy teljesen saját autója, ugye ez a Formentor, talán azzal mentünk is itt, de tesztem biztos, mert emlékszem, hogy a Jankovics-a rendetlenkedtetek itt. Azt nézzétek meg. Azt nézzétek vissza, mert az amilyen hülye a tévében, az életben is pont olyan hülye, úgyhogy nagyon vicces volt a tesztjük. Meg jó látni, hogy ő is retteg valamitől. Igen, meg hogy egyébként mennyire szereti az autókat. Na de vissza a jelenlegi autóhoz, ha jól tudom, ez a másik ilyen maguknak fejlesztett autó, de azért mégiscsak elmondtad ezt egyszer nekem utcán, hogy azért Volkswagenhez mégiscsak van köze. Ez nem maguknak fejlesztett, ez a közös alapa, ami az elektromos alapa Volkswagen csoporton belül. Ugye ez a ID3, ez ID4-nek is ugye ez a platform az alapja, ugye Enyaq is volt már nálunk, mint tesztautó,
és így a Born az egyik. Tehát, hogy így igazából, sőt, még Audi is épül rá. Tehát valahogy ilyen, igazából a borítás más szerintem, ami lényegesen más, hogy onnan is látszik, hogy mennyire a Volkswagen testvéri kapcsolat van, hogy akkucsomagban is ugyanakat tudod kérni, meg teljesítmény színbe is. Ugye ebből 3 létezik, vagy létezett a megjelenésekor, de Magyarországra úgy tudom még csak a 204 lovast hozzák, ugye ez is az. Most már van a 231-es Akkor már mostan, tehát úgy kezdődött. Alapvetően egy a legnagyobb trúváj vele, hogy mekkora alkutcsomagot választasz, de ugye ezt az enyaknál is meglehetett, hogy majd enyakból lesz RS, meg, tehát ott lesz azért más is. Amikor a Cupra márka megjelent, akkor tudom, hogy nem az volt a kommunikáció, hogy ez csak sportos autókat fog gyártani, de most már kezdem azt érezni, hogy ők csak egy ugyanolyan márka lett, mint a többi, hiszen mindenből lehet kis motoros, kis turbót, és aztán van erősebb is, meg most már van villany is. A sportosabb megjelenés szerintem inkább ez a fiatalosabb sportos megjelenés a Cuprának a fő mondani. Igen, furcsa, mert ugye mi abban nőttünk föl, hogy a Seatnak a Seat Sport részlege csinált valami marha jó sportkocsit, azt Cuprának hívták. Így van. Ugye, hát most ha magad mögé nézel, ez nem az. Tehát nagyon szexi, csak hát furcsa lesz, hogy nincs hangja. Igen, tehát nekem nagyon tetszik alapvetően. Persze, meg ugye a Formentorból is a csúcsváltozatok az ugyanúgy marha jó kocsi, csak meg tudod venni az 1.5 TSI-vel, meg plug-in hibrid. De úgyhogy igen, ez egy más üzenet lett. De a Cupra egy ilyen sportosan kinéző márka, például szerintem az ID3-nál 100-szor jobban néz ki. Tehát is hát ugye... nyilván. Csabi, jártál vele, ha jól tudom, utcán, neked mi a véleményed, mielőtt gyorsan megyünk? Igen, abszolút, tehát hogy kinézetre nekem is ezerszer jobban tetszik, mint egy ID3 Volkswagen. Ugye az, hogy ez a 204 lóerős, az nyilvánvalóan teljesítményben majd behatárolja, hogy mihez tudjuk hasonlítani. Nem annyira könnyű, mint minden elektromos autó, ennek is a súly az egy érdekes kérdés. Ugye ez ilyen 1.8 körül van, 1800 kg hozzávetőlegesen plusz-minusz. Ahhoz képest már a 204 lóerő nem tűnik annyira rengetegnek, de viszont futóműben úgy emlékszem azért, hogy mindenen olyan szépen átment. Tehát nem túl feszes, de nem is nagyon lágy. Ugye ennél lehet nagyobb kerekekkel is kérni, ami még alacsonyabb oldalfalú, az utcára nem lenne előny, de talán egy picit igen. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy a hasonszörű villanyautókhoz képest hova fog beugrani. Játszátok le, én arra is kíváncsi vagyok, hogy ez vajon majd mennyit vesz a második pilóta előtt. Csabi, te döntesz? Megyek akkor vele. Menjél, kezdjél. Én addig belenézek a listába, hogy villanyilag hogy állunk. Nézd meg villanyilag. Motor elemér. Konkrétan így a sok-sok tárgy, amikkel mentünk, ez most már a 28. elektromos autó. Hát ha nem is autó, mert itt azért van dróntól kezdve, gokárt, meg tudod, nekem még a rollerem is nagyjából, de... Hát ne a Taycan. Jó van. i3S nem. Honda E, i3S mögött 51644. Az i3S is ugye az már egy... Hát jó, csak azt mondjátok, hogy az egy erős dolog. Igen, hát az kisebb. i3 Rex 52400. Leaf 52500. Hogy azok teljesítményben a 204 ló alatt vannak. Tehát, igen. Maki 52800. E-Golf 532. Hát azért most már tovább nem mondom, ugye? Jó, nem. 135-ös Zoe. 52-51 magasságába bejönne, akkor az tök jó. Akkor helyen van. iX3 51-2. Az ahhoz képest, hogy ugye hát nagy. Csak az meg nagy, meg marha erős. Az erős, 286 lovas az meg már. Kíváncsi vagyok. Mondjuk igen, az is egy ilyen sokkal magasabb építés. Igen, az vesz itt nehezebb, meg magasabb építés, és egy picivel azért erősebb, de hát... Én emlékszem, hogy amit szintén érdemes megnézni, hogy a Mini Cooper SE, az milyen játékos volt. Igen. Az volt talán legélvezetesebben vezethető ezek közül. Igen. Aztán persze a csúcsot az más Taycannal. Hát itt is úgy van, hogy az iX3 előtt van 2 másodperc luk az E4-ekig, tehát ott nincs autó. Igen. Tehát van 49-es idő, meg aztán 51. Igen. Hát, szerintem valahol arra kéne bejönnie ennek, mert alapvetően erős. Hátulhajt. Hátulhajt? Nagyon jó. Egyébként az van, hogy most már nézegettem pár napja, mióta nálunk van tesztautóként, és nekem ez rendesen tetszik. Tehát formára tök oké. Nagyon eltalálták. És igazából szerintem pont a Cupra erre próbál rámenni. Én azt gondolom, hogy engem tökre megvettek, mert a Formentor is tudom, hogy nem egy
Tehát nem találták most fel a fedőre a pupot, de cserébe, ha ránézek arra a kocsira, igen, akkor azért, na. És ugye van, szerintem pont az ilyen fiatalabbak, tudod, hogy oké, hogy tudja, hogy mondjuk a Volkswagen meg a Skoda az egy ilyen tök jó alaptechnika, meg minden, de ha nem szívesen ül bele. Igen, ha nem szexi, akkor már nem veszik meg. És itt meg ugye ugyanazt megkapott, csak úgy néz ki. Mondom, akkor én ezek szerint még a fiatalabbak közé származom, mert én pont ezt érzem. Igen, Pedig egy vén vagyok már, tudjuk, fekália, de na mindegy. Mondanám, hogy szép csöndesen jön, de ez nem újdonság tőle. Igen. Kanyartempók azért. Hát ott azért szenved az 1800-zal, igen. Hogy húzza? Ráhajította, na. Figyelj, nem történik olyan lassan ám. Nem. Tehát még lehet, hogy majd meg fogunk lepődni. Stáb kicsit így eddig még így normálisan ültek, most, hogy így látom, mindegyiknek már így ferdül a feje. Igen. Nem csodálom. Hát, ilyen ez, amikor dolgozni kell. Ahhoz képest, hogy arra készültünk, hogy majd ilyen rossz idő lesz, meg olyan rossz idő. Igen. Jó, még délután nyakon csaphat az eső. Igen. Hülye, ebben már azért beletérdelt ebbe a kanyarba. Igen. Hát. 51. 52,873, összidő 1 perc, 39,814. Hát ennél előbbre vártad egy picivel. Igen. Hát azt mondtam, hogy 52-51. Most ez az 52 vége fele lett. Hát. Keresek elektromost. 2 körön a Leafhez van már közelebb, viszont egy körön meg azért, tehát hogy a Mach-E mögött van, tehát igen, én az 52-nek azért az elejére várnám picit, mert hogy ott van a Honda E51 600-ban. De az is egy tök jó súlyelosztású pici autó, és ahhoz képest meg erős. Az egy jó hír, hogy az e-Golfnál, ami gondolom azért hasonló padlólemez, vagy hát legalábbis valami, annál az egy 4/10-de gyorsabb. Hát az más egy kicsit, de igen. Egyáltalán nem tudjuk eldönteni, hogy ez jó idő vagy nem, mert és azért az de baj. Az biztos. Azért az 600 autó után viszonylag szar, ezt kimondanom. 52.873, ami azért néztük ugye i3-est, Hondait, a Rexest. Hol az i3-es? Ott van, 51.500. De volt Leaf 52.500-ban, meg a Mach-E 52.800-ban, és ráadásul ugye a Mach-E-ből az a pudvás verzió volt. Nem az erősebbik. Igen, de cserébe meg e-Golf előtt van 4/10-del, 2 körön közelebb van a Leafhez, mint egy körön, tehát a második köre meg jó, az azt jelenti, hogy a gyors körbe jól tudtál bemenni. Olyan nem tudom, én egy kicsit az 52 elejébe várnám, de lehet, hogy ez nem rossz idő. Milyen a Flash? Hasonló, mint amit utcán is éreztem, hogy olyan kiegyensúlyozott. Nagy csodák nincsenek, de olyan kiegyensúlyozottan megy mindenhol. Ez se gyorsít, tehát ez egyenesekre vágyik. Amint kinyitod a kormányt, akkor van valami teljesítmény, de azért nem, ez a 204 lóerő nem szaggatja szét az aszfaltot, nehéz az autó, az érezhető. A kanyarokba is, tehát a tapadási szint egész jó, de nehéz az autó, alig fordul be, tehát hogy küzd a súlyjal egyszerűen. Azt néztem a második körödnek az utolsó kanyarában, itt majdnem megálltál nálunk, tehát egy kicsit alátekert kormány. Kész, vége, belefullad, igen, és hiába nyomod a gázt, nem is kezd el még gyorsítani, csak amikor már nyitott ki, akkor kezd el valamit történni. Mint a takarítógép. Pont. Ezzel együtt nem rossz, tehát szerintem kb. Reális helyen van, mert ugye egyébként harmonikusan, kellemesen megy, nem egy sport. Tehát sokkal vadabbul néz ki, mint amilyen. Aha. Egyébként, ha belegondoltak, mennyivel egyszerűbb az elektromos autósoknak a biztonságot úgymond így beadni, hogy ezek mindent letiltanak már. Ez mindent. De hogy hiába kapcsolsz ki akármit, úgyis fogja. De hogy annyira más rétegnek szól, hogy itt már senkinek nem is hiányzik, hogy beleszól, meg nem tudsz gáztani kanyarba, tehát hogy az átmegy így. De nekem igen. Közben megmondanám, hogy mi az összefüggés a két autó között. Na. 1,5 vannak egymástól. Mert eszembe jutott, hogy 53.0-nál voltunk, ez meg ugye 52.873, tehát
Konkrétan másfél tizeddel lassabb egyelőre csak a Hyundai. Akkor ha úgy nézzük, ez nem tolja annyira az orrát. Ennyi. De a hátulja ugyanúgy nem. Ha nagyon bedobod a kanyarba, akkor esetleg egy picit megmozdul a háta, de semmit nem kell csinálni, majd megnyugszik. És konkrétan abszolútban hermetikusan az a kompetíció. És ezt egy vezetéstechnikai instruktor tanácsa. Ne csinálj semmit, majd vissza. Hát örülj neki, addig csúszik, addig csúsztassad. Szóval 438. abszolút hellyel konkrétan a kompetíción előtt van pont. Na, már jó. Úgyhogy neki sikerült. Neki sikerült. De hát azért az nagyon vicces, hogy másfél tized van a kettő között. Nem rossz autó egyébként. Nem. Nekem kifejezetten a megjelenése az van, hogy nagyon tetszik. Ezt mondtam a Janinak is, hogy nekem ez nagyon bejön, és elmagyarázta, hogy igen, mert hogy mindenki ráébredt, hogy a Volkswagen meg a Skoda vásárlók azok ilyen kommerszebb, és a fiatalokat meg kellett szólítani egy olyan stílussal, amiben bele szeretnek. Hát de nézd akkor... meg, ez jól néz ki. Igen. Elől is, hátul igen. is. És egyébként az összes Cupra modell jól igen, néz ki. Igen, tehát hogy ez szép. A Hyundai is. Persze. Úgyhogy hát csak nem egy rakéta. Igen. És hozzátéve, hogy ugye ez a 19, lehet, hogy a 20-as kerekeken, ami nem ilyen magas oldalfalú, egy picit precízebben irányítható, de mondjuk akkor se gyorsít ki jobban. Tehát hát az erősebb verzió biztos tudna még jobbat, tehát hogy persze van ebben. Ja, de nem, az meg nehezebb, mert ugye ez 55-ös aksival van, az 77-essel. Aha. De ugye az 200 kilóval nehezebb is, tehát én azért abban nem vagyok biztos, hogy itt jobb lenne az, mert az még nehezebb. Igen. Ugye itt a kanyarokban így is a súllyal küzdöttünk, hogy nem akar elfordulni igen, az autó. De nézd meg, amikor elkapja a fonalat, akkor egyenesen úgy elindulgat, kellemesen, olyan kis... Mint hogyha vitorlázó repülőt húzná meg a gép, körülbelül úgy megy arrébb, igen. Nem egy M5 G-Power, de azért... Hát nem lehet minden olyan, hogy a legyek is félrehúzódjanak előle. És tényleg nagyon vicces, hogy átgurul a kanyaron, majd amikor egyenesbe megy, akkor mintha akit megrugdostak. Nagyon fun ilyen hang nélküli autókat látni. És egyre több az ilyen. Hát ez így igaz. 29. elektromos termék, amivel megyünk. Lesz még több is. Lesz. Ez bizony. Hozzátéve, hogy kíváncsi vagyok most olyan szempontból olyan idejére, hogy a második pilótának mennyit, mert nem vagyok benne biztos, hogy annyira stabil hőmérsékletileg. Egyébként nekem az a Springnél ma, jó pár héttel ezelőtt, igen. Nagyon meglepően pozitív jó, hát volt. az nem egy túl motorizált dolog. Hát de legalább az azt nem tudja vesztett. stabilan. Igen. Így van. Azért azt könyörgöm, azért az elég menő dolog. Hol vagyunk? 52-873. Első kör 53,583. Összidő 1 perc 41,090. 1,2 két köröm. Tehát folyamatosan veszít. Igen, az 7 tized, 5 tized. Igen. Aha, igen. Hát igen. Akkor tehát akkor azért ez már veszti a teljesítményt. Igen. Azt olvastam a 231 lóerősről is, hogy tök jó, az erősebb, de fél percig leadja, utána meg amíg vissza nem hűl, addig betilt valami 95 lóerőre. Ja, hát ezt köszönjük tehát, szépen. hogy a hőmérséklet, ha minden igaz, de lehet, hogy tévesek az információk. Csak nagyon érdekes, hogy ezeket se arra méretezik. A csúcs teljesítményt leadja néhány pillanatig, de nem tudja sokáig. Tehát tartósan sokkal kevesebbet tud leadni. Visszatértünk a villanyautók alapbajához, hogy 7 tizedet kaptál az első körön, és még 5-öt a másodikon. Én keresztbe álltam ott hátul, figyelj. Ja, akkor nem csak lass, akkor nem csak merült, hanem te kemény vagy. Kemény vagyok. Ha felmész egy rázóra, és pont közben elveszed, akkor megy a hátulja. Na. És a másik kör már ezzel szórakoztam. Mikre jött rá? Igen. Milyen az élmény, János? Hú, hát letagdózó, tehát hogy nagyon jó volt. Egyébként tök furcsa, hogy én nem tudom te, hogy indultál el, de hogy megnyomtam a gázt, igen, de hogy nem történt semmi, majd következő még mintha hátba vertek volna tényleg egy ilyen rendes táblával, és nyikkant egyet, majd így kilő a kocsi. Tehát hogy nekem ilyen furcsán indult el. Plusz a második körben meg feljött egy hibaüzenet, hogy nem működik a közlekedési jelzőtábla felismerő rendszer. Ez nagyon akkor ez a baj. Ez nálam az Insigniában minden. Nem tudom, hogy a hátsó egyenesben miért jött rá. Hát észrevette ott a markolót. Igen. Úgyhogy ilyen élményei voltak. Azt nem írtak, hogy menj a sáv közepén, mert ilyet is kiszokott. Nekem most nem. Igazából olyan
tényleg olyan semmilyen vezetni, de hát ezek ilyenek. Hozzátéve, hogy ez téves info, mert alapvetően jobbra kéne a sávon belül is, de mindegy. Ja. Ezek voltunk már a másfél tized a múlt és a jelen között. Reméljük lesz majd még valamikor jövő is. Jövő héten lesz Laptiming, addig Insta, Facebook, YouTube, találkozunk, addig sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.